távolia. Jó. Dilis leüti, és aztán kihagyja. Lehetett 10 pont fölé menni, az eddigi legnagyobb szolnoki előny 9 volt. Rövid a 3-as. Pecsukevics hozza ki végül. Dorbek tisztán, de nem tudja bedobni. Dobott 2-3-as Dorbek az első félidőben. Rajta kívül Krisa dobott még egyet. Lóránc, meg most ő még egyet! Ő bedobja. Kifelé lépett, és a védő nem vitte, hogy el fogja dobni, pedig késve is érkezett, itt lehetett látni egy pillanatra. Végül be tudja dobni a 3 pontot, ezzel kezdte a mérkőzést egyébként is. Kurbász, Tálc. Hosszú lepattanó Kurbászhoz került. Mire vágytunk, megvan. 11 pont. Ennyivel tart előrébb a Szolnok. Báderre viszi rá Pecsukevics. Lóránc fogja meg, és játsza ki Vojvodának. Nem volt semmi. És figyelmeztetik Vojvodát, hogy a következő színészkedésnél, mert hiszen Sutulovics sportárs ezt annak gondolta, technikait fog kapni. Dorbek le, Simpson be. Pecsukevics. Simpson kibújik, a szép finoman engedte el. Az első kosara az amerikainak. Kedden 7 pontot dobott, de volt 8 gólpassz a Simpsonnak. 10 fölötti átlaga van az Euro Challenge sorozatban az idén. Trotter, és meg kell adni! Báder! Trotter és Báder valamit elővett a régiből. Pont ezt akartam mondani, hogy ez mennyire jól működött az elmúlt időszakban, amikor persze itt játszott még az első időszakban Trotter. Rendszeresen ezt a 2-2-t játszották meg, és vagy Trotter dobott 3 pontos általában belőle, vagy betörésre fejezte be, vagy leosztotta szépen Bádernek, amiből falgól jó, mint most is történt. 51-39. Simpson. Már a 4. perc kezdődik a második félidőben. Lóránc védekezett jól. Nem fogják megadni, akkor sem a Kurbász bedobja. Egyébként nem dobta be. Aleksics Pilcsevicset hívja ki magához. A szolnoki tábor pedig Bádert élteti. Joggal. Pecsukevics. Kurbász bedobta. Trotter segített túl, nagyon behúzott az emberre, az ő embere elkerült a labda, visszaérése meg már nem volt idő. Jó, nem kapnák egy kitűrő a fonalat, mert akkor nagyon gyorsan el tud olvadni ez az előny. Pilcsevich ellen. Igen, hát Kurbász 41%-kal dobta eddig az Euro Challenge meccseken a 3-asokat, ami félelmetes. Hozzáteszem, Holiday meg 53-mal. Az még félelmetesebb. Az igazán félelmetes. És azzal az egész mezőnyben Holiday a 3. Simpson. Tálc. Szépen jár a labda. És, na hát erről beszéltem. Annak a gyűrűnek megmondták, hogy ki kell köpni az ilyen labdákat. Pilcsevich, Lóránc. Lóránc, kontrából.
Nincs bent, Báder, az meg egy személyhiba. Pecukevicius. Pecukevicius, mint azt mondaná, föl se érek odáig. Szép volt a támadó lepattanó. És tényleg nem ér föl. Ettől függetlenül kétületőre Báder Marcinak ér föl. Báder. Kell a második. Kettő, 42. Báderért érkezik a 3 személyhibás Keller Ákos. Ő 7 pontot dobott a második negyedben. Pecukevicius. Simpson. Kurbasz. Az jó. Az meg még jobb. Trotter. Lóránt rajta a lába a vonalon. Így a dobás 2-t ér. Időt kér Gert Kullamé. Ilyen a kifelé vállás vihette volna, talán Gyűrűig is vihette volna egyébként Trotter. Rovát pedig nagyon szépen dob mai mérkőzésen kintről. Még a 2-es is lett, ugyan a vonalon volt a lába. Szép akció volt. Egyelőre nem lehet egy szavunk arra sem, ahogyan a második félidő elkezdődött. Gondoljunk bele, 22 pontnál tartott a Tartu 10 perc után, azóta lepergett majdnem 15 játékperc, és ehhez csak 20-at tudtak hozzátenni. Arányaiban ez nagyon rendben. Belgiumban játszott, Németországban, Hollandiában Gert Kullamé. Tanuldotta a hármasokat játékosként. Nem edzőként az olyan szó persze. Csak arról már nincs statisztika. Simpson. Javították a táblát, mert még 55-42 volt, de Lórán valóban 2-es dobott az imént. Pecukevicius. Simpson. Az jó passz volt Dillisnek. Simpsonról lehet tudni, ő kintről felelőtlenül nem nagyon haigálja el a labdát. Simon. 5 másodperc még az órán. Holiday. Nem volt könnyű. Igen, most nem volt meg a helyzet a felső 2-2-ből, és egyik csetet sem tudták megjátszani. Simpson. 2 dobás. Ez volt a harmadik pontja Simpsonnak. Strajnya Milosevicet szólítja Dragan Aleksic. Meg tovább a játékosok forgatása tehát. Keller. Keller a saját labdájáért. Vigyázni, nehogy technikai legyen. Igen, sajnos az nem volt kérdés, attól féltem, hogy esetleg Ákos addig szövegel, amíg befenyítik. És újabb part, és újabban le kell ülnie Kellernek.
De megvan a bónusz mind a két oldalon. Dillis dob 2-t. ...54-47. Novemberben érkezett a litván Nevezis csapatától. Holiday, jó! Na most 5 pontot dobott zsinórban a Tartu. Strahinja Milosevic. Marad, de már csak 5 másodperc, ami a rendelkezésre áll. Simon nézelődik. Lóránt. Rövid. Simpson. Megint 2 dobás. Meg kell állítani, mert vicce lett volna belőle, így rám van esély arra, hogy az egyiket kihagyja, vagy akár mind a 2-t. Már előzőleg bedobta Simpson mind a 2-t. Nem igazán volt helyzet, most már ugye ilyen zónát, területet védenek, és abból mindjárt emberfogásba az ész csapat, és sokszor elváltják fenn a 2-2-ket, és nem lehet helyzetet kialakítani belőle. Ezért szorult meg a labda, és ezért kellett 5 másodperc a vége előtt eldobnia Lórántnak. Az asztalnál minden rendben. Most ugyanúgy 7 pont az előny, mint a nagy szünetben volt. Tulajdonképpen már megérte szabálytalankodni. Így meg aztán pláne! Simpson elrontotta mind a 2-t, és aztán Talc ellen a harmadik személyhiba, ami azt jelenti, hogy most a Szolnok dobhat. Strahinja Milosevic. Na majd a második. Az igen. Három büntetőből szerzett pontja van Milosevicnek. Simpson. Kurbász fönnakad. Aztán keresi, hogy hol van a játékvezető, aki rá se hederített viszont. Strahinja Milosevic. Így a jó. Vagy így is lehet még jó. Szerencséje, Lóránt követte ezt a támadást. Milosevic korábban vállalta el, mint kellett volna. Milosevic! Megint visszaáll a 10 pontos előny. És most már van mezőnykosara is. Kettősere lesz az észteknél Toméval és Dorbekkel. Talc. Dillis. Lejön. Eljött a labda Simonhoz. Ott jó helyen van. És most tudnak cserélni. Kurbász távozik a pályáról, és Dillis. Hát ebben a bő 2 percben még rá lehetne erre a 10 pontra tenni. Vojvoda. Ez így jó. Simonhoz pattan vissza. Strahinja Milosevic. Megint nagy passz volt Simontól. Holiday. És még mindig van 7 másodperc támadóidő. Újabb támadó lepattanó. Ezt most Holiday harcolta ki.
Igen, ez így jó, hiszen az óra is szépen pereg le, és újabb lehetőség a támadásra. Simon. És megint! Lóránc! Egyszerre csak meg lett. Egy 20 a harmadik negyedből. Pecsukevicius dobta. Igen, most már második, harmadik alkalommal védt területet az olaj, ezzel ugye a betöréseket megakadályozta, de most egy elzás után üresen maradt a kiérkező észjátékot. Nagyon kicentizi a Szolnok a támadását. Simon! Így persze ki lehet centizni bármikor. Bravo, Simi! Pecsukevicius most erről az oldalról, az már nincs is bent. Lóránc. Holiday. Milosevic nagyon várta volna, mert Pecsukevicius maradt ott vele. Vojvoda. Fölnéz az órára Vojvoda. Dorbek mellett indul el. Lóránc. Megint elhozta a támadó lepattanót. Milosevic! Milyen labda volt! Nagyon szép volt. A támadó lepattanó és elment ugye Lóránc, és az a hóna alatt passzolta oda Milosevicnek a labdát. Holiday-t látták szabálytalannak 1,8-del a vége előtt. Kár érte. Dorbek. Nem, az nem mehet be. Ez a gyűrű. Megint ez az oldali gyűrű. Három 51. Vojvoda. Jó, hát ezzel lehet, hogy szerte lehetett volna foszlatni az észtek álmait. De így se rossz. 63-51 a Szolnoknak. Jó, hogy 10 pont körüli különbség a tükrében, ugye, hogy nem igazán kapják el a fonalat kintről az észtek. Van egy-két próbálkozásuk, de helyileg közel találnak csak. 21-16-ra nyerte meg a harmadik negyedet a Szolnok. Megint sikerült jócská 20 pont alatt tartani a Tartut. Baseline or sideline, or we made the basket, we go fight. Follow you up front. Okay? 43%-os Szolnoki mezőnymutató, 51% az észteké. 14-ből 4 triplát dobott az olaj, 13-ból 5-öt. A Tartu lepattanó 30-20 a Szolnoknak, ez nagyon-nagyon lényeges, 11 támadó lepattanóval, miközben csak 2 van ebből a Tartu csapatának. Az egy támadásnál volt 4 támadó lepattanó az olajnak, amivel kosárt a vége. És azért, amire még mindenképpen fölhívnám a kedves nézők figyelmét, hogy a statisztika szerint, hát ebben simán lehet valami, 40 pontot dobott a szolnoki cseresor. Cseresor, hát akik nem kezdtek ma. És 18 gólpasszos, 7 eladott labda társult csak. Ez elég jó. Simon. Trotter, Simon. Na most fiúk, egy szép, markáns kezdés. Billy Start szabályismertetés.
Lehet, hogy neki is be lehetne ígérni azért valamit. Ezt a mozdulatot lefújták. Filisnek a 4. faltja. Ezért bosszankodik ennyire, de azért vitaműsort nem kell nyitni ebből, hogy bírónak megmagyarázza azt, hogy mit és hogyan kell, és a közönséget is hergeli. Holiday. Trotter. Szép. Lóránc. Milosevic. Még egy támadó lepattanó. Trotter emeli a triplát. Kicsit múlott. Tovább engedik. Kurvász. Dorbek. Hát ez a nem mindegy. Igen, az ő hely, onnan dobott már egyet, aztán másik oldalon kihagyta, utána ültették le. Azért micsoda különbség, hogy 66-51 helyett 63-54. Holiday. Milosevic. Tényleg van valami azzal a gyűrűvel. Többet nem mondom. A másik oldalon az Cimbora. Pilcevic érkezik és Bader. Simon jön le. És Lórán. Dragan Aleksic. Milosevic. Ez volt a 4. kihagyott szolnoki büntető. És ez a szám nem is emelkedik. Simpson. Kerek 10-es. Tome. Igen, beszéltünk róla, hogy nagyon jó keze van. Igen, és valószínű, hogy most ahogy negyedik közeledik majd a végjáték felé, egyre többet kell próbálkozni Kitről az észtek. Trotter. Pilcevic. Szép betörés. És a leosztás Milosevicnek, végül is Bader segítette beljebb. Bader túl a 10 ponton. Annak lépéshiba. Így van. Lassacskán azért 2 perc valahogy levánszorog a 4. negyedből. Most így, amíg megvan az előny, addig sürgetné az ember az órát. Trotter. Pilcevic. Strahinja Milosevic. Támadó lepattanó Holiday. Így el lehet válni a dobásokat, hogy szinte minden lepattanó, minden támadó lepattanó visszakerül, de el is kell menni érte. Nagyon jól csinálja az olaj. Trotter. Az már bent van! Trotter második hármasa. 69-57. Tome. Támadóhiba, a kosár érvénytelen. Eichfuss volt szabálytalan. Ott, ahogy földöntötte Badert. Lendület tovább vitte, és Bader Marci abszolút jó helyen állt. Három pont volt az eddigi legnagyobb vezetés. Pilcevic. Milosevic. Ezt is napolják lépésnek. Nem tűnt annak igazán. Tome. Dorbek.
Belenyúlt Milosevic. Pilcevic. Türelmesen, nyugodtan. Pilcevic. Az meg egy tripla! Időt kérnek az észtek. 72-57. Muszáj nekik, hiszen a területvédekezés nem igazán sikerült. Valószínűleg időlegesen szerencsére. A Trotter és Pilcevic is betalált most 3 pontosra. Kidobták a zónát. Azért, hogy megint találjunk egy párhuzamot kint, ugye 72-55-re vezetett a Tartu, és onnan tudott a Szolnok visszajönni, most 72-57, de itt most nem kérünk a vendégek feltámadásából. És itt van a 15 pont, amiről beszéltünk, hogy annyi előny kell, hogy legyen egy ilyen csapat ellen. Go like this, Winnie, you come in there. Go like this. Connell, go here. So here is a double screen. If you open, take the shot. If nothing good, Winnie go there. And right, you go pick and roll and play pick and pop. Pick and pop. Szolnoki publikum pedig nagyon élvezi a helyzetet. Érthetően is teljes joggal. Ez a csapat, ez 80 pont fölött átlagol, ami a dobott pontokat illeti mérkőzésenként az Euro Challenge-ben. Ehhez képest 57-nél tartanak. Simpson. Ez elég dolog volt, valljuk meg. Visszajön majd Talc. Rajnya Milosevic. Támadó lepattanó a változatosság kedvéért. Ezzel most talán játszani kellett volna inkább. Hát utólag könnyen okos az ember. Tomé. Dorbek. Belehibáznak. Szerencsénkre nagyon nem értették meg egymást, hogy mit kellett volna játszani. Pilcevic. Vojvoda futott át az alapvonalon. Bádernek lövi be. Báder Toméval. Trotter. Az nagy labda volt. És mi? Támadó. Mi? Na, most hogy fújtak. Faltot nem. Nézzük csak. Lépés sem volt. Tome. Hosszú. És közben Báderrel történt valami. Valószínű fölrepett a szemöldöke, vérzik. Hektikus pillanatok. Vojvoda. Trotter. Az úgy Szolnoki labda bizonyám. És az első mérkőzésen kritikus volt a sok támadó lepattanó, amit bizonyos periódusokban a Tartu szedett, akkor ez most fordítva igaz. Elég vérszegény sípszó volt, de befújták Kurbaszra. Ez a negyedik csapathiba, a szolnoki oldalon nincs még falt a negyedik negyedben.
Vojvoda. Most Lóránt. Nem tudom, mintha kifogyott volna az elem a sípokból, mert olyan kis halk fütyürészés időnként.